estét kívánok! Szeptember 10-én volt az öngyilkosság megelőzési világnapja. A statisztikák szerint évente világszerte mintegy 1 millió ember vett véget önkezével az életének. Magyarországon 2018-ban 1656-an követtek el öngyilkosságot, 22-vel többen, mint 2017-ben. A 15-29 éves fiatalok körében az öngyilkosság a második halálozási ok világszerte. Ezért is van szükség arra, hogy mindenki tegye a dolgát. Pszichológusok, tanárok, szülők, építészek és közigazgatási szakemberek, hogy csak néhányat említsünk, mind-mind kivetik a részüket a megelőzésből, de talán még a politikai döntéshozók is, akik például a hitelvisszafizetési feltételek megváltoztatásával sajnos sok embert kergettek már a halálba. Egy építésszel beszélgettünk, aki már nem ismeretlen az Ajkai Szó olvasói és az Ajka TV nézői előtt. Sörös Istvánról van szó, aki néhány éve figyelemre méltó elmélettel állt elő a megalitikus építkezésekkel kapcsolatban, és ezt le is írta Vízben álló piramisok, lebegő kövek című könyvében. Most azonban egy olyan találmányról, vagy legyünk szerények, műszaki megoldásról beszélgettünk vele, ami megakadályozhatja, hogy a Veszprémi Szent István híd, azaz a viadukt, hosszabb távon hírhetté legyen arról, hogy mágnesként vonza az öngyilkos jelölteket. Beszélgetésünk alatt, ritka volt ez ezen a nyáron, végig szakadt az eső, talán megfelelő kulisszát szolgáltatva a szomorú témához, ugyanakkor sajnos zavaró a hangfelvétel minőségének szempontjából, de a lényeg talán így is érthető lesz. Itt tudunk Sörös Istvánnál a teraszon, bár az eső esik, de minket ez nem zavar. Mi több örülünk neki. Igen, sőt, vágjunk a közepébe. Volt önnek egy öngyilkos elhárító megoldása a Veszprémi viaduktra, ami már lassan 25 éves, ugye, a maga az ötlet és ennek a nyilvánsága óta, de sikerfülekre talált a Veszprémi önkormányzatnál. Alasson be kérem bennünket, hogy miről is van szó. Hát a sokadik öngyilkosság volt, ami arra inspirált engem, hogy kimenjek a helyszínre, megnézem, milyen műszaki lehetőségek adódhatnak annak megakadályozására, hogy a öngyilkosok vagy jelöltek nagyon könnyen tudjak oda jutni, hogy ne zuhanjanak abban a több mint 35 méteres mélységben. Volt egy komoly motivációm, nagyon kedves barátomnak a felesége, szintén öngyilkos lett előző évben, és a mélységesen felháborodtam azon, hogy ez már 30-valányadik tudatöngyilkosság volt a viadokról leugorván. És én, mint védők ember, mindig az volt a véleményem mindenről, hogy a műszaki ember mindig van megoldás valamilyen áron. Mindig van megoldás. A kérdés az, hogy ezt meg akarunk-e oldani egy ilyen nagyon komoly problémát, mint kiderült, néhány héttel ezelőtt szintén volt egy ugyanilyen öngyilkosság. Tehát Veszprém városon erről lesz híres. Van egy olyan hely, ahol garantáltan sikeres a öngyilkosság. Egy hidroleú, tehát egy folyami hidroleúrani az elég kétséges, mert lehet, hogy életben van valaki vízbe beleúrik. És hát arra gondoltam, hogy ezek az emberek eljutnak odáig, hogy öngyilkosok legyenek, bizonyára mentálisan nagyon komoly problémákkal bírnak. Tehát egy olyan szerkezetben gondolkodtam, hogy ha akar se tudjon leugrani. Tehát fizikailag megakadályozni a leugrásnak a lehetőséget. De mondhatnánk el, hogy jó magas korlát, és akkor nem tud leugrani, viszont akkor a látvány erősen. Ilyet a legkomolyabb elnév minden hogy is mondjam, terve kapcsolatosan, hogy mivel viadott az Veszprémnek a jelképe, mint építmény, és tehát a Völgyhíd, és ezt nem akarják ezt a látványt semmilyen műszaki szerkezettel megváltoztatni. Jó, hát van aberráció, kétségtelen, de én úgy gondolom, hogy azért nem biztos, hogy ez a legfontosabb szempont egy ilyen építés. Viszont jó, nem uralkodik a... Igen. Nem változtatja meg a uralkodik. Na most én egy olyan szerkezetben gondolkodtam, tehát kimentük a helyszínre egy fényképész barátommal, és lefényképeztük a hídnak minden fontos szerkezeti részét minden szempontból. Én, mint mérnök ember, lemértem minden fontos paraméterét a szerkezetnek, a műszaki paraméterét,
és erre ismeretében lerajzoltam egy olyan szerkezetet, ami garantáltan megakadályozza azt, hogy valaki átjusson rajta. Hát magát az ugrást is megelőző. Tehát az ugrást tételen ugrást nem előzi meg. Tehát ha valaki ezzel az 1m10 magas korlátom, mert ennyi a tényleges mérete, ha azon átlép a külső peremre, ha lefelé akar menni, lehet, hogy nem tud kijutni ebből a, nevezik ezt egy védőkosár, vagy védő, hát mindegy, hogy minek nevezzük. És az volt a tervezésnél a szempontállam, hogy ez a műszaki megoldás, ez a pályaszint alatt legyen kialakítva. Tehát a villanyútvonalon tulajdonképpen igazán a várból lehet jól rálátni. Máshol nem igazán lehet rálátni maga a villanyútnak a szerkezetére, ami befolyásolná ugye a rávet. És hogyha egy olyan szerkezetet helyezek el a pályaszint alatt, ami akkor nem látszik. Mit tudom, tehát itt szürke a hídnak a betonszerkezete, és a szürke van abban a festően. Optikailag elrejthető a dolog, igen. És ez tulajdonképpen egy védőháló lenne? Mégis egy védőháló, igen. Ez nagyon pontosan meg van tervezve. És akkor hogy nem tud ki ugrani mondjuk a zsindulat? Hazudassam oda a kamerámat ezt a... Megmutatjuk ezt. Ez jó nagy. Jó nagy, itt lehet látni, hogy tulajdonképpen miről is van szó. Tehát jól látszik a vasbeton pályaszerkezet. Igen, ez egy metszett rajz, igen. És akkor alatta így ilyen kicsit lefelé nyúlóan és fölfelé hajolva egy ilyen védő. Visszafordul ki, és olyan hogy is mondjam, tehát vízszorítékony kötélfűzése van ellátva, hogy nem is tud benne kapaszkodni. Tehát egy ember... Csapdába esik gyakorlatilag. Ez a jó szó, igen. És akkor ugye vannak kamerák, idője megérkezik a segítség idejé. De most aki ebbe belekerül, az egészen biztos, hogy ott leblokkol, nem tud tovább menni, és hogyha felszerelnék a szeget, azokkal a fajta eszközökkel, amit én nagyon komolyan leírtam, és ezt kivetítettem annak idején, egy bizottsági ülésem, akkor tulajdonképpen megakadályozható lenne a tényleges öngyilkosságnak a végrehajtása. A vesztélyi kormányzat tudott már szervezetei a dologról, sőt, ő forgalmazta ennek a felekítését, sőt, bemutatta, ugye, de már az a bizottsági ülésem. Hát a dolog nagyon egyszerűen bonyolódott, ugyanis jeleztem az önkormányzat felé, hogy milyen gondolatai vannak, és meghívtak egy városfejlesztési bizottsági ülésre Veszprémbe. 99. januárjában. Igen. És ott volt a városi főépítész, és még sokan mások, polgármestere, mindenki. És ott, hát akkor még nem volt projektor, meg még, úgyhogy írásvetítővel vetítettem ki a képeket, de hát ez ugyanaz, mint amit ott lehet látni. És egyértelműen úgy nyilatkoztak, hogy nagyon kreatív a megoldás, kétségtelenül kivitelezhető megoldás. Akkor volt ennek egy becsült értéke, és ami most azóta nyilván okafogyottá vált, és hogy még meghányák, vetik ezt a gondolatot, és akkor majd hát, ha beindul valamilyen tervezésibe kivitelezés. Igen, ez majd én. Mert nyilván ebből nem lett semmi, nagyon jól tudjuk. És hát azóta engem nem igazán foglalkoztat ez a gondolat továbbiakban, nem szolgálmazom, mert én, mint, hogy is mondjam, az embertársai, vagy valamilyen szinten felesmérnek, én megtettem azt, amit meg lehetett tenni, és hát ebben úgy néz ki, egyenlő vagyok ebben a hozzáállással. Kapott egy konkrét elutasítást, tehát azért nem, mert drága, mert nem volt megindokolva. A Veszprémi naplóban megjelent egy cikken, gondolom ez majd vágóképként is, vagy jól jár. Elolvasom, elolvashatom? Igen. Tehát Pókháló a Vildúton ez a címe ennek a cikknek, azt mondjam, tehát a Sörös István mérnök olyan műszaki megoldáson gondolkodik, amely védelmet nyújtott a Vildúton zuhanással szemben. Most ami a lényeg. A javaslatot megtárgya a bizottság úgy határozott, hogy egyenlő nem kötelezi el magát a termelet, amit egyébként kivitelezhetően ítélt, de a műszaki védelmet mindenképpen megvalósíthatóan tartja. Elsőbb azért, mert a völgyhíd kitüntetett baleset forrásává.
A bizottság határozata feltétlenül átérésre jelent abból a szempontból, hogy a műszaki védelem mellett tette le a voksát. Hát a bizottság elvileg elfogadta ezt a megoldást. De nem is a megoldás. Vagy nem kötelezte el. Nem kötelezte el magát. De az nyilvánvalóan nem, nincs mondjuk érthető, és én nem csináltam egy konkrét kiviteli tervet, amit odaadunk egy kivitelező, legyártja a főszerelő, és akkor be van tűnve a dolog. Természetesen. Azt kell, hogy megrendeli, úgymond, szívelésen. Mint a város, az önkormányzat, hogy éljen abban lehetőséggel, és mondjuk ez lehetett volna finomítani, különböző arányaiban nyilván, mert látszik el a papíros, ezek nem kiviteli tervek, bár méretezetten, méretlenül helyesen van lerajzolva. Elmondható, hogy komolyan vették magát, tehát a szándékot komolyan vették, amit én értem, és kivitelezhetőnek tartották ezt a dolgot. Most a dolgot úgy tapasztaltam az életben, mindenféle valami, hogy igazából itt a pénz dönt el mindent. Na most, gondoljunk bele, maga a viaduktak a ténye, mint építmény, az egy őrült nagy beruházás volt annó. Tehát, hogyha a tűzoltóság felől megyünk, és valaki szép egy bevárás, őt úgy robbantottak ki a sziklából, hogy legyen egy rávezető szakasz, utána őrült nagy hídépítési munkával, ácsolással, megborosztott ezt a völgyhidat, és ezzel lehetővé tették, hogy a városból ki lehessen jutni, mondjuk a Pápai út felé, mert borzasztóan hiányzott, nem véletlen valósították meg. Tehát mivel a szükségszerűség fennállt, ráfordították az anyagiakat, megtervezték és kivitelezték. Tehát az akkori városvezető felvállalta ennek az összes vonzatát, hogy ez megtörténjen. Most amiről én beszélek, egy Piti Áder dolog, úgy értem az egész beruházás volumenéhez képest, és sokféle szempontból lehet ezt beszélni. Volt a pszichológus, aki elmondta a véleményét ebben kapcsolatosan, vagy itt az Értés Tudományban megjelent egy cikk, csak ide mutatom majd a Sanyi Gondolt Csiváról a vágóképet, ami szintén az öngyilkosság pszichológia elemzésével foglalkozik, szakemberek által. És ebből úgy, hogy le tudták, és az ott lévő pszichológus hölgy, remélem már sajnos nem emlékszem, azt mondta, hogy meg kell előzni, hogy egyáltalán jusson valaki odáig, hogy ezt megtegye. Na, de most én nem tudom elképzelni a módját. Hogy lehet ezt megelőzni? Hát ez meg inkább egy társadalmi probléma. Igen. De gondolom, ők is tudnak ilyenről, vagy mintha rémlenül, hogy van ilyen öngyilkos váltsági változat, hogy magas tárgyó vagy építményű való leugrás. Tehát valaki erre érez készítés. Na most ez kétségtelen így van, ami most aktuálisát tette ezt a jelenlegi beszélgetésünket, ugye, hogy felhívtam a figyelmet arra, hogy újságírók mondjuk szeretnének ebben a dologgal megint foglalkozni, tudva, hogy volt egy ilyen kezdeményezés, mondjuk részemlészetben. Igen, a hang indított egy petíciót arra, hogy presszió alá helyezze a Veszprém önkormányzatot, hogy igenis valósítsák meg, vagy tegyenek valamit a öngyilkosságok ellen. És akkor ugrott be nekem ez a régi információ, hogy most a 25 éve. 25 éve. Hogyha tessék, van kész kilógozott terv, utassák meg, utasítsák el, csinálják jobban, de induljanak el valahol. Partner lettem volna ebben minden tovább nélkül. Persze, az ember nem jövett sát árnyékát. Nyilván benne mindig volt egy ilyen fajta, hogy is mondjam, tehát hozzáállás a napi dolgokhoz, hogy ha valami problémát láttam, tapasztaltam, akkor mindig igyekeztem erre megoldást találni, lehet legyen az bármi. Tehát ez a saját habitusomból adódó dolog, és én ezért teszek is minden alkalommal, ha hagyják. Nyilvánvalóan, hát én nem tudom megfélszerűzni se egy ilyen, se egy másfajta, hogy is mondjam, tehát műszaki megoldást. Azóta én gondolkodtam egy másik, sokkal olcsóbb műszaki megoldáson, ami szerintem egészen biztos, hogy kivitelezhető lenne, nagyon olcsón. Tehát nagyon olcsón azt kell érteni, hogy nem fél milliárd, tehát így kell érteni ezt a dolgot. Mert tulajdonképpen igazából a pénzügyi mérőszámok tekintően nagyon nehéz most már reálisan szemlélni dolgokat. Akkor, amikor milliárdokról beszélek mindenféle vonatkozásban, akkor az ember igazán nem is tudja már mennyi az a milliárd. És ha én azt kimondok egy számot, mondjuk
mondjuk 30 millió, akkor nem hiszem, hogy annak súlya van. Tehát lehet, hogy ebből megoldható lenne. De hát ilyen világot élünk. Amit most legutóbb kigondoltam megoldást, az hihetetlen egyszerű, rendkívül hatékony lenne, és városképi szempontból sem befolyásolnak a hírnak a látványát messziről. Ennyi fért a mai hétfő esti stúdió adásába, találkozunk egy hét múlva. A viszontlátásra!